Sziasztok, Csőfalva István vagyok, az Xperiket Kft. Ügyvezetője és terméktámogató mérnöke. Ezen a héten Office 365-ről szeretnék néhány gondolatot megosztani. Talán hallottátok, hogy a Microsoft az Office 365 felhőszolgáltatását átnevezte Microsoft 365 névre. Innentől kezdve ilyen néven érhető el ez a szolgáltatás. Az elmúlt másfél hónapban mi is szorosabb kapcsolatba kerültünk ezzel a szolgáltatással, ugyanis több cégünknél felmerült az az igény, hogy segítsünk ezt bevezetni, hogy hogyan tudnák ők jobban kihasználni az online világnak a lehetőségét. Így felkészültünk a Microsoft 365 technológiákból, kidolgoztunk tanfolyamokat, és ezeken a tanfolyamokon keresztül tanítottuk meg az ügyfeleinket arra, hogy ezt a technológiát hogy tudják használni. Miről is van szó részletesen? A tanfolyam az 4 fő alapból áll. Az első az a Microsoft Teams, amivel értekezleteket tudunk szervezni, online-ba tudunk kommunikálni a kollégákkal vagy külsős munkatársakkal. A második az egy Microsoft Planner, ami egy egyszerű projektmenedzsmentet, idő alapú projektmenedzsmentet biztosít a felhő alapú szolgáltatásban. A harmadik az egy SharePoint tanfolyam, ugye a SharePointon tároljuk a felhőben az összes dokumentációt, fájlokat, amiket aztán meg tudunk osztani egymással, hogy a gyártás, vagy a tervezés, vagy megrendelés el tudjon indulni. És azért, hogy ezek a dokumentumok minden egyes tervezőgépen megjelenjenek, egy OneDrive szolgáltatás is biztosít a Microsoft, erre is van egy tanfolyamunk. Tehát így 4 fő pilléren áll a tanfolyam, amit egy 5. tanfolyam anyaggal is megfejeltünk, ami azt biztosítja, hogy ezt a 4 különálló pillért egy komplett tanfolyamba tudtuk összetenni, ahol akár egy online tervzsűrig is el lehet jutni, magyarul a tervezők onlineban a képernyő előtt tudnak tervzsűrit létrehozni. Arra is kidolgoztunk egy tanfolyamot, így egy olyan tanfolyam anyagunk van, amivel ezt a Microsoft 65-öt nagyon gyorsan meg tudjuk tanítani, el lehet sajátítani. A videó alatti leírásban, ahogy a linkre rákattintotok, akkor egy űrlapot láttok, ahol nevet, címet beírjátok, akkor tudtok jelentkezni erre a tanfolyamra, hogyha ilyen igényetek van. Akár használtatok már ilyet, akár nem, mi segítünk a bevezetésben, licenszeket is tudunk biztosítani, annak érdekében, hogy egy másfajta platformon, másfajta élménnyel, feelinggel tudjatok továbbiakban dolgozni. Köszönöm a figyelmet, mára ennyi volt, jövő héten visszajövünk, folytatjuk ezt a témát egy kicsit más köntösben. Vigyázzatok magatokra, sziasztok!